Sziasztok, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Remélem, hogy jól teltek az ünnepek, és boldog új évet kívánok. Legyen egy sokkal jobb évünk, mint a tavalyi év. És az idei évet egy érdekességgel kezdeném. Van egy meghívottam, egy nagyon kedves gyerekkori barátom, akinek sikerült eljutnia, hogy külföldön képregényrajzoló legyen. Tehát külföldieknek, sőt Amerikának is, egész híres képregényeknek, mint például a Green Lantern, a Justice League Dark, a Zenescope kiadónak a Green Fairy Tales, és még sok más külföldi képregényben is benne van a keze, ő rajzolta. És vele szeretnénk beszélni a mai nap. Lássuk, hogy ki ő, és miről van szó. Szervusz, Viktor! Szia, Misi, sziasztok! Na szóval, Druzsiniu Viktor barátomról beszélünk. Ő nem is tudom, melyikkel kezdjem, hogy hova jutottál el, vagy honnan indultál. Kezdjük inkább azzal, hogy honnan indultál, és aztán majd később megtudják, hogy hova jutottál el. És képregényekről beszélünk, tehát a képregény a mai téma. Ez a kedvenc témánk, úgyhogy... Így van. Így van. Hogy szeretted meg a képregényeket? Hogy? Hogyan szeretted meg a képregényeket? Honnan kezdődött? Hát, még nagyon korai gyerekkoromban, pontosabban még napközis koromban szerettem meg. Apumnak volt egy egész nagy PIF magazin képregény gyűjteménye, és azokat kezdtem lapozgatni még akkoriban. Érdekes módon, hogy már akkoritól inkább a realisztikus típusú rajzot kedveltem. Azokat szerettem jobban. Volt egy jó pár így, egy felsorozat, volt egy pár ilyen sorozatot, volt a Dr. Justice, Captain Apache, Le Loup Noir, ami lefordítva a Fekete Farkas, Indian Cowboy Story, hát még volt egy jó pár, a Rahánok, ugye persze mások közt, és akkoriban már így, mikor otthon, úgy mondjam, a szabadidő, hát mikor gyerek vagy, mondjuk több a szabadidő, már akkoriban azokat másolgattam, így reggel, mikor a szüleim ébredtek felé, már a konyhában, az asztalnál voltam, s rajzoltam ezekből, úgyhogy ez korai dolog volt nálam. És persze idővel majd a dolgok fejlődtek innen. Már akkor is arra gondoltál, hogy lehet, hogy ez lesz a karriered? Nem, hát én nem is tudom, milyen korban lettem, amikor tényleg rájöttem, vagy rájöttünk barátommal, vagy valami, rájöttünk arra, hogy ezeket tényleg valaki rajzol. Szóval még ami kicsi voltam, én meg voltam győződve, hogy ezek valahogy nyomtatva vannak, nem is tudom, milyen stamp típusú megoldás, vagy valami. És amikor megtudtam, emlékszek arra, amikor megtudtam, és hogy éreztem magam, de nem emlékszek, hogy ez mikor. Szerintem valahol 1-4-be lehetett, amikor tényleg rájöttem, hogy mert ezeket valaki rajzolja, kézzel. Nem tudtam elképzelni, hogy lehet, hogy egy ember kézzel ezt mind megrajzol. Nos, aztán így idővel ugye, ahogy nőttünk, fejlődsz, mert hát ez normális, rájöttem dolgokra, tudod? Szerencsére, ugye, mivel hogy mindketten Szentgyörgyről vagyunk, és ezt tudjuk, hamarosan a 90-es években ugye megjelentek az újságárusoknál nálunk a magyarul lefordított képregények. A legelső szuperhős képregényeim 2 volt, az a magyar első Batman filmnek a változata. Igen, azt hiszem, az mindenkinek megvolt akkor. Igen, az tényleg, de hát az a szuper is. Most ennyi év után még jobban értékelem, amikor rájöttem, hogy ki a rajzoló, aki egyik kedvencem, egy szuper rajzoló, Jerry Ordway. Azt hiszem, nem tudom, Jerry vagy Gary Ordway, nem vagyok pontosan, hogy nem tudom biztosan, hogy ejtik a nevét. És a második pedig a Pókember, valami Kulkirály, démonírtó, valami. Igen, Pókember is a démonírtó. Az is egy ilyen vastagabb ugye, kartonborítóval volt. Aztán utána lassan bejöttek, ahogy te is tudod, a sorozatok, ugye a Pókember, a Superman, Batman, aztán az X-Men, Marvel Extras, úgy
úgy tovább. Úgyhogy persze akkor úgy lassan-lassan átálltam, úgy lassan-lassan a piffek lemaradtak. Még a 90-es évek elején nekem piffjeim voltak, mert apám, hogy kapcsolatai voltak, meg minden postáns, ott valaki Franciaországban rendesen fizette havonta őket, úgyhogy amik a gyerekkoromban voltak, meg ahonnan nekem az egész mindenség, az utam mondjuk elindult, akkor csak maga a magazinok voltak meg, de a 90-es években rendesen kaptam a gadgetekkel együtt, tudod, hogy a piffek ezért voltak mások közt híresek, hogy mindegyik számban volt egy ilyen gadget, játék, hát csodálatos dolgok voltak, főleg akkoriban az hihetetlen volt. Úgyhogy még egy jó darabig azokat is kaptam és gyűjtöttem. Aztán az valamikor, nem tudom, hogy mikor, de valahol lemaradt, kimaradt. Aztán úgy teljesen átálltam ugye a szuperhős képregényekre. Azt tudom mondani, hogy a Superman, az első Supermanek mai napig is nekem frissen érted, de még a szemem előtt vannak, és mai napig is nagyon erős impressziót hagytak, főleg, hogy ugye kiderülve idővel, hogy John Byrne volt a rajzolós, az író is, ha jól tudom, egyik kedvenc rajzolóm is, szerintem mai napig is egyik legjobb Superman rajzoló. Nekem, amikor Supermanről beszélünk, akkor az ő Supermanje van a szemem előtt, ahogy ő rajzolt Clarkot és Superman. Ugyanúgy Lois-t és az összes karaktert a képregényből. Szóval kb. Onnan indultak a dolgok, és ugye persze akkor idővel kezdtem feltalálni a rajzolókot, melyik tetszett jobban, melyik nem. Így ugye Liciben megismerkedtünk mi is, te mint képregénygyűjtő, rajongó gyűjtő, én ugye rajzoltam is, gyűjtöttem is, rajongó is, akkor ugye már több rajzolót ismertünk, már megvoltak a kedvenceink, ugye Jim Lee volt az egyik közös kedvencünk, Mark Silvestri, akit a magyar X-menekből ugye ismertünk, mai napig is egyik kedvencem. Szóval az ízléseim is aztán persze idővel változtak, a hozzáállás is, minél több rajzolót találtam fel, hogy annál többet az ízlések is változtak, próbáltam mindegyiktől valamit elvenni, mert ez így történik, miközben alakítottad a saját stílusodat. Emlékszel te is, hogy a Licibe, amikor már elkezdtem saját magamtól rajzolni, akkor is a saját hősöket, vagy a kedvenc hőseinket inkább Jim Lee stílusú rajz volt, azt ott másoltam többjében. A legelején McFarlane volt, ugye a magyar pókemberekből, az volt az egyik kedvenc szériám. Ott szerettem nagyon meg McFarlane-t, aztán ugye megtudtuk, hogy létezik a Spawn, amit ő kiadott, ami aztán ugye magyarul is megjelent, szóval dolgok így alakultak. És így idővel persze valahogy sikerült kialakítanom egy saját stílust is. Aztán ugye eljuttam az egyetemre, Temesvárra, a Képzőművészeti Egyetemre, és innen és persze aztán mondjad. Az egyetemre már olyan szándékkal mentél, hogy te szeretnél képregényrajzoló lenni? Nem tudom, hogy meg voltam annyira győződve, mert ugye akkoriban még, amire mi befejeztük, hogy én 2000-ben végeztem a licit, még az internet nagyon elején volt, még, szóval a dolgok eléggé olyan furcsán voltak, információ nem nagyon volt, nem nagyon tudhattad még pontosan, hogy igenis most ezt fogom csinálni. De mivel hogy Képzőművészeti Egyetemre jöttem, gondoltam erre a lehetőségre is, hogy ha valamikor majd sikerül ezt csinálni. Minden esetre amúgy is ez volt a logikus lépés tovább, ugye a művészeti liceumot végeztem Szentgyörgyön, onnan jöttem az egyetemre, szóval mindenképpen a művészet volt ugye a fő út, és akkor persze, hogy ennek a legfontosabb része a képregényrajzolás volt számomra. Igen, emlékszem még a vizsgadolgozatodból nekem adtad egy Wonder Woman rajzot, amelyeket mai napig megőrzök, és nagyon-nagyon tetszik. Az még olyan Jim Lee stílusú Viktor volt. Ja, hát az, hogy kb. A lici, 4 év lici, az hogy eléggé
elég erősen a Jim Lee influenza alatt volt minden, amit rajzoltam. Amikor az egyetemre eljöttem, és akkor már közben ugye már megjelentek az internet kávézók, jártunk a haverokkal innen, a barátokkal, csoporttársakkal, és akkor úgy lassan-lassan ugye kezdtem utána nézni dolgoknak, képregény, hírek, meg erről lássam, hogy mi történik, még ki mit ad ki. Akkor, hogy aztán ugye már kezdett kicsit jóval távolni, tudod, a spektrum, a rajzolók, kiadók, rajzolók, írók. Ugye kezdtem több mindent tudni, több képregényről olvasni, kerestem minél több képeket, hogy letöltsek, tanulmányozzam különböző rajzolóktól. Akkor láttam legelőször ugye Alex Rost, az Love at First Sight volt, egy nagyon jó haverommal innen, aki ő is egy nagyon tehetséges alak, és ő is szerettem, őt mondjuk inkább az ilyen természetes típusú rajz érdekeltes. Hát ugye Alex Ross, nem tudom, hogyha van nála az iparban, aki természetesebb, meg minden, akkor ez aztán tudom, hogy ez tényleg egy ilyen nagyon erős impaktussal volt. Aztán Travis Share, ugye, akiről mi már tudtunk, ugye volt a crossover az X-Men és a Wildcats, amelyeket lemásoltam, hogy tudom, Xeroxon mai napig is megvan összekötve. Adam Hughes, szóval már a művészek, meg a rajzolók is, amelyeket szerettem, mint stílus, már másabbak voltak. Szóval inkább kezdtem a természetesebb stílusú rajz fele fordulni. Meg persze Brian Hitch, hát a szenzáció volt, mikor feltaláltuk ugye a haverokkal az internet kávézóban az Ultimates, hogy mi történt ugye akkoriban a Marvelnél, szóval ezek mindig lépések voltak az útomban, ahol mindegyik ilyen lépésnél felfogásom, és a rajzom, és a hozzáállásom a rajzhoz egyet változott, egy fokozatot, egy lépéssel változott. Akár a legapróbb dologtól is elkezdve, nem tudom, attól, hogy a szemeket rajzoltam, vagy a hajat, vagy ilyen különböző dolgok, ezek mindig alakultak, mindegyik rajzolóval, amelyet így az úton feltaláltam, tudod. És hogy juttál el oda, hogy meg volt az első projekted, amelyiken részt vettél? Melyik volt az első projekted? Tehát ahol konkrétan képregény rajzoló voltál. Igen, hát ez úgy, itt nagyon fontos az, hogy jutottam ide. Mármint oda, abba a pontba, ahonnan a képregény rajzolási karrierem mondjuk beindult. Ugye, amitán végeztem az egyetemen, rá egy olyan, azt hiszem fél évre kb. Egy volt kolléganőnk szólt, hogy van egy stúdió itt a városban, egy animációs stúdiós, hogy kerestek rajzolókat storyboard. Temesváron. Igen, itt Temesváron, és akkor a haverommal együtt, akiről meséltem, hogy már akkoriban mi már nagyon sokat együtt rajzoltunk, jártunk egymáshoz. Ugyanakkor nagyon fontos ezt is, hogy említsem, én nagyon sokat tőle is tanultam, mert ő volt az első olyan, mondjuk, haver, barát, rajzoló, akit élőben ismertem, aki ténylegesen jobban rajzolt mindig. Addig meg voltam győződve, hogy én vagyok a legjobb. Itt. Persze, hogy nem ugyanak a dolgok, minél jobban tudod, amikor kilépsz a szférádból, from the bubble, ahogy mondják, akkor kicsit kezdett tágulni. És nagyon sokat tanultam tőle is, főleg, hogy neki ez a nagyon természetes hozzáállása volt a rajzhoz, amit én amúgy szerettem. Szóval, miután már úgy lassan-lassan lemaradt a Jim Lee influenza, mondjuk, ugye, akkor valahogy így a sok tanulmány is az iskolából, meg az ilyen természetesebb stílusú rajzolók feltalálása, ezek mind egy kicsit úgy változtattak, azután most egy ilyen természetesebb stílusú rajz fele vittek, amelyben a barátomnak is, Dánnak nagy szerepe volt. És most visszatér az origin storyhoz,
Felhívott a kolléganőnk, őt hívta fel, mert ők osztálytársak voltak, még liciből ismerték egymást, szólt ezzel a stúdióval kapcsolatosan, elmentünk, persze, hogy helybe felvettek, mikor meglátták a portfólióinkat. Szerencsére, hogy tényleg sok rajzunk volt, mert mi mind rajzolgattunk ilyen saját sztoriknak, mind fogtunk neki, én is együtt össze-vissza, szóval volt, amit felmutatni. Sokat tanultam a stúdióban, nagyon sokat tanultam. Én szerintem, ha nem lett volna az a stúdiói tapasztalatom, minden szempontból nehezebb lett volna, hogy megkapjam az utamot ebben az iparban. Elsősorban abban a szempontból, ugye, hogy megtanultam más egyebet is, mint hogy csak kimondottan a képregény rajzolást, ugye. A storyboarding, ami hasonlít a képregényhez, de ugyanakkor más, mert ugye vázlatosabb a rajz, megvan egy bizonyos méretű keret, a 16x9, ugye, mind a TV monitor beállítása, és, vagyis formátuma. Ugyanakkor ugye sequential art, ugyancsak mind a képregény, de te egy bizonyos kamerával ugye egy végbe követed azzal a beállítással a sztorit, ami kicsit másabb, de nagyon jó volt, mint tapasztalat, és nagyon sokat fejlődtünk akkor, tényleg én is, a haverom is, mert újabb dolgokat megtanultunk, újabb hozzáállást a rajzoláshoz megtanultunk, ez megint segített. Akkor ugye átálltunk lassan digitálisra, közben már a tulaj, a stúdiónál már nagyjából vett mindenkinek egy desktopot, egy Wacom tabletet. Akkor volt az első, ugyanott volt az első, hogy úgy mondjam, találkozásom a Photoshoppal. Elkezdtem digitálisan rajzolni, láttam milyen az egy tablet, hogy működik ez. Szerencsére nagyon tapasztalt és nagyon vagány kollégáink voltak itt Bukarestből, akik nagyon sokat segítettek, mert elvégleg ők tanították nekünk meg a Photoshopot is, hogyan használjuk, tudod. És ezeken az ismerősöken által ismertem meg egy barátjukat, aki Bukarestben volt, és nagy képregény rajongó volt, nagyon tetszettek a rajzaim. Volt akkoriban egy ilyen fórum nálunk, azt hiszem, hogy Visual Art volt a neve, ahol feliratkoztam, és ott több embert megismertem. Mások közt ugye Marian Mireskut, aki nálunk a Romániában, mint ebbe a képregény, mondjuk rajzolók, írók világában tényleg egy nagyon ismert név Krajováról van. Hát ő még a 80-as években dolgozott ilyesmiken, meg minden. És onnan, amikor a stúdió bezáródott, ez a haver Bukarestből, ő adott nekem egy címet, ahol mondta, hogy igenis lehet kapni képregény projekteket, meg ilyesmik, szóval ilyen képregény projektekre kerestek rajzolókat, hirdetések. Arra mentem rá, több hirdetésre onnan, amelyik olyannak tűnt, hogy komolyabb, érdekesebb, és persze amelyek fizetve voltak, mert két kategória volt, nem fizetett és fizetett. Persze, hogy a fizetettekre mentem, és akkor tényleg nagy részére választ is kaptam. Egyik közülük egy ügynök volt, egy brazil srác, Romulo, és ő már akkoriban, hogy mondjam, közreműködött, dolgozott az Inscope-on. Így kerültem én az Inscope-hoz, ők voltak elvégleg az első amerikai kiadó, akivel mondhatom, hogy profi szinten dolgoztam. A legelső, hogy válaszoljak a kérdésedre, és a legelső projekt az Alice in Wonderland volt. Alice in Wonderland, de azt hiszem még volt egy címe, most nem jön be. De Alice, az Alice Storyhoz kötő. Arra emlékszek most is, így ahogy mondom, még az oldalak így a szemem előtt futkorásznak. Úgyhogy ez volt az első, mondhatom, profi képregény melom. Mondjuk az impaktus elég durva volt, mert az első dolog, amelyekkel ütközöl, amikor oda kerülsz, a deadline.
a határidők, amik mai napig is durvák, főleg az amerikai iparban. Mivel hogy ők havonta adnak ki képregényeket, ugye náluk ezáltal minden gyors módon működik. Ezért is vannak ennyire beosztva tudod a dolgok, megvan a ceruzarajzoló, a tusrajzoló, a színező, a letterer, s úgy tovább. Mindenkinek megvan pontosan a dolga azért, hogy a dolgok folyamatosan jól működjenek. És ezt értsem úgy, hogy akkor az európai piacon nincs ennyire felaprózva a munkája a rajzolóknak? Nem. Szóval kettő között persze, hogy vannak, hasonlítanak is, de inkább két különböző dolog. Az egyetlen dolog, ami tényleg a kettőben közös, az, hogy képregények. Azon túl már eléggé különböző hozzáállásuk van a dolgokhoz, elkezdve a formátum, a képregény vagy az album formátumától, egészen a keretek számára egy oldalon, a rajzoláshoz, ugye például Európában nem nagyon találsz ilyet, hogy ceruzarajzoló és inker. A rajzoló csinálja, egy rajzoló csinálja a rajzot, szóval úgy a ceruzarajzot, mint a tusrajzot is, sőt, ezt te is tudod, hogy van sok olyan rajzoló vagy artist, aki színezi is a saját albumát, vagy még olyanok is, akik még a szöveget is ők teszik rá. Igen. Szóval ebben a szempontból nagyon különböznek a dolgok. Ugyanakkor ez onnan ered ki, ugye, egy másik nagy különbség, abból, hogy ugye Amerikában általában havi dolgokról beszélünk, miközben itten ugye albumokat készítenek, szóval nem szériák vannak sorozatban számokkal, minden hónapban egy számmal, hanem egy album egy év, másfél év, 2 év alatt készül, adódik ki. Egy album körülbelül 45 és 54-55 oldal között van. Szóval innen a ritmus is más, a hozzáállás is más. Ha nem tévedek, most egy európai projekten dolgozol, nem? Igen, most egy európai projekten dolgozok a Soleil kiadóval Franciaországból, amely a Delcourt nagy kiadóhoz tartozik, szóval egy imprint, a párizsi imprintje a Delcourt kiadónak. Most a projekt, amelyeken dolgozok, Le Maître Assassin, 3-as volum, lefordítva angolul Master Assassins, a 3. volum. Ami érdekes például ezen az albumon, most, hogy beszélünk a különbségekről a két piac között, az, hogy például nagyon sok beleszólása van a végső munkában az írómnak. Szóval ezen a projekten az íróm szinte a szerkesztő is. Van egy főszerkesztő, de nagyon nagy szabadságot ad neki, mert bíz benne, tudja, hogy mit követel a rajzolóktól, és ő akkor szóval egyszerre az író is, és mondhatom, hogy a szerkesztő is. Ezt ilyenkor úgy kell értsem, hogy feltételezem, elkészítesz egy oldalt. Elküldöd neki, és akkor majd jön vissza, hogy mondja, ezt ne így, ezt javíts ki. Igen, ő csinálja a javításokat. Értem. És mielőtt egy oldalnak neki kezdesz, az előttől megmondja, hogy kb. Mi legyen az oldalnak a kompozíciója, vagy te csak kapsz szöveget, és te kell kitaláld, hogy mi legyen a kompozíciója? Ezen a projekten, főleg, hogy egy nagyon, hogy mondjam neked, egy bizonyos típusú kompozícióra van szükség az oldalakon. Ez medieval fantasy, mint genre. Igen. És hát ezek mind dolgok, amelyeket én nem tudhattam. Persze, hogy én is így tanultam meg, miközben dolgoztunk. Ő ebből a szempontból nagyon jó, több rajzolóval így dolgozott, és sokat tanultak tőle tényleg ebből a szempontból. Igen, nem úgy van, hogy mondjuk nem mondhatom azt normális is, hogy van egy sablon kompozíció szempontjából. De vannak bizonyos dolgok, amelyeket be kell tartani. Például ne legyenek 2 keretes strippek,
vízszintes strippek. Hosszúkok kell inkább a keretek legyenek, akárhogy veszed, ha vízszintes, ha fordítva van. Persze nem mindegyik, mert egy oldal kompozícióján úgyis kerülhet olyan helyzet is, hogy az egyik mondjuk bővebb, kockább vagy valami, de általában így kell felfogni. Szóval inkább, hogy mondjam neked, cinematic beállítása kell a kereten legyen, mint hogy mondjuk limitáltabb hozzáállás. Ezek mind dolgok, amelyeket nekem az elején elmondott, de persze majd ugye, ahogy a projekttel ugye haladtunk, tanulgattam meg itt-ott, mutatta, hogy miért, mikor én megcsinálom a vázlatát az oldalnak, elküldöm, és akkor ő kijavít rajta a dolgokat, átküldi, és akkor meg is magyaráz. Az elején általában a Skype-on cseteltünk, amikor így megbeszéltük a dolgokat, aztán utána persze, amikor már kezdtem én is tanulni a dolgokat, jobban érteni, hogy kell hozzáállni, most már e-mailbe oldjuk ezt meg. Még most is vannak, hogy mondjam neked, még közbe-közbe össze is kapunk, mert én, mint rajzoló, sokszor úgy érzem, hogy nincs eléggé kreatív szabadság. Ebbe, érted? És ezt más rajzolók is, akik vele dolgoztak, mondták. Ugyanakkor azt is tudom, hogy nagyon sokat tanultam vele dolgozva, úgyhogy tudod, ez egy ilyen kompromisszum elvég. Igen, megértettem. Nincs. Ha akarjuk, hogy jól haladjon a dolog, hogy tényleg az album egy szép album legyen, akkor, mikor meg lesz teljesen, akkor szerintem, amikor ilyen kreatív, hogy mondják, iparba dolgozol, hát ez mindig megtörténik. Nézeteltérések vannak, ugye mindig valamelyik mindig akarja, hogy neki legyen igaza, és akkor ez, amikor a filmiparban is megtörténik, a játékiparban is, minden is. Szóval a fő az, hogy a végső eredmény, ami majd kijut ugye hozzátok, a nézők, az olvasókhoz, legyen szép, legyen érdekes, és tényleg az ember akarja azt megvásárolni, mikor megláss. Megértettem. És jövőbeli terveid mik? Ez a projekt után van már valami elképzelés, vagy esetleg titok ez? Tervek vannak, semmi konkrét nincs, de terveim vannak. Lássuk, hogy most már mondhatom úgy nagyjából, hogy a projektnek az utolsó harmadában vagyunk, az idén ezt a projektet be fogjuk fejezni, és én így lassan-lassan már kezdtem felvenni kapcsolatot olyan emberekkel, akikkel lehetséges lenne ezután valamint dolgozni. Úgy írók, mind ügynökök is, van egy spanyol ügynök, aki pár éve már rám talált, és tartsuk a kapcsolatot, hogy amikor ezt befejezem, ő szeretne, ugye az amerikai piacon aktivál többet, szeretne ott kapni nekem munkát. Lehet a Marvelnél is állítólag jó kapcsolatai vannak egy szerkesztővel onnan, más kiadóknál is. Ugyanakkor itt van az ügynököm, aki magyar, Csaba Köpecki, akivel a francia piacon dolgozok, és ez most tudod egy olyan dolog, hogy vannak dolgok, amelyeket szeretnél te csinálni, mint rajzoló, de van az is, hogy attól is függ, hogy mi jön konkrétan, hogy mi lehetséges. Persze. Mi, ami minél hamarabb jön, amitán egy projektet befejezze, hogy ne legyen túl nagy szünet közt, legyen, tudod, continuity. Úgyhogy ezek minden dolgok, hogy attól függ, hogy mik fognak összefüggeni akkor, mikor ez meg lesz, hogy kialakuljon továbbra, meglássuk jobban. Azon gondolkozok viszont így, mind egy konkrétabb ötlet az, hogy meg szeretném próbálni, ha lehetséges lesz az amerikai piac újra, hogyha megvan ez a lehetőség rá. Igen. Van ez az ügynök, és van egy ismert amerikai képregényíró is, akivel tartom a kapcsolatot, és pont most a napokban írtunk egymásnak, hogy hallám a Skype-on egyet találkozunk és beszélgessünk, mert 2 éve már mi beszélgetünk, mi találkoztunk élőben is, egy Comic-Conon Máltába,
és azóta nagyon megmondta már azóta nekem, hogy nagyon szeretne velem. Te tudod, kiről van a szó, most itt nem mondhatom a nevét. Persze. Nagyon megmondta most is, hogy nagyon akar velem valamit csinálni, és ő inkább most már az a creator-owned típusú projektekkel dolgozik. Szóval ugye, amelyik nem egy bizonyos kiadó fizet, hogy megrajzold egy címüket, hanem saját tervek, saját projekteket, amelyeket ugyanakkor persze bizonyos kiadók által tudsz kiadni. De ezt ő tudja jobban, még nem tudjuk, hogy kivel, hogy mint egy ötlet van a sztorira, amit szeretnénk csinálni. Ő azt mondta, hogy annyit akar, hogy ez legyen az én álomprojektem. És ezért beszélgetünk többet, hogy kapjunk egy közös nevezőt, hogy hallám, mi lehetne az neki, voltak pár ötletei, elküldte nekem, most ezek alapján egy kicsit szóba kell álljunk, hogy hallám, mit tudom én, kicsit részletezzük, tudod, a dolgot. Igen, persze. Ahogy az amerikai mondja, brain. Ha konkrétan valami jól jönne utána, mint folytatás, akkor azt is el kell gondolom, hogy lehet elfogadom, szóval nem. De a fő az, hogy kilátások vannak továbbra, ez ami a legfontosabb. Igen, az, amiről beszéltél az előbb, az, amit az angol úgy mond, hogy brainstorming. Igen. Hát brainstormingoltunk egy párszor, és most már, hogy ugye közeledek a finish line-hoz a francia projekttel, egy kicsit részletesebben kell ezt csináljuk, hogy valami konkrétra jussunk ki, hogy csináljuk. Tudod? Lehet, hogy a legbiztosabb úgy lesz, hogy elkészítünk 4-5 oldalt, miközben még csinálom a francia projekten az utolsó oldalakat, amelyeket ő akkor majd be fog mutatni szerkesztőknek, bizonyos kiadóknak. Tudod? Pitcheli, tudod, hogy mondják. Persze. És akkor annak alapján meglássuk, hogy a dolgok hogy alakulnak. Én sok sikert tudok ehhez kívánni, remélem összejön valami. És mint záró kérdés, úgyis sokat beszéltünk arról, hogy hogyan jutottál el oda, ahol vagy, és most mit csinálsz, és ez is egy nagyon érdekes információkat osztottál meg. Mit ajánlasz azoknak, akik szeretnének ebbe a világba bejutni? Tehát írók, rajzolók, biztos sok fiatal van, művészet is, stb., aki ezt szeretné. Most honnan tudnak elindulni? Ezt most saját tapasztalatból mondom, hogy tényleg vannak sokan, akik, mert ugye most, hogy jól kérdezted ezt, én már 3 éve közben a Temesvári Képzőművészeten tanítok is egy képregény kurzust. Az elején 1 éves volt, most 2 éves lett közben. Meglássuk, hogy alakulnak a dolgok. Lehet az is, hogy még 3 éves is lehet belőle, de nem biztos. Mindenképpen egy év tiszta volt, hogy nem volt elég, hogy ennyi információt hozzá tudjak juttatni, és tudjunk dolgozni is ugyanakkor, mert inkább a kurzust úgy alakítottam, hogy inkább praktikus legyen, szóval sokat nem teorizálunk, inkább praktikus munkákkal dolgozunk, és tényleg így láttam, hogy, és kellemes meglepetés volt, hogy lássam, hogy tényleg sokan vannak, sok fiatal van, aki jön, aki tudja, miről van a szó, ismer képregényeket, képregény címeket, vagy rajzolókat, vagy írókat, meg minden, és tényleg vannak, akik szeretnének ugye valahogy bejutni ebbe az iparban, vagy más hasonló iparokban, mint a gaming, ugye, meg ilyesmi. Amit én tudok mondani, amit a diákaimnak is szoktam mondani, elsősorban az, hogy ha tényleg ezt akarod csinálni, úgy érzed, hogy ezt szeretnéd csinálni profi módon, rengeteget kell dolgozni. Rengeteget kell rajzolni, tanulmány, azon túl, amit az iskolában csinálsz, mert ugye az iskolában akárhogy is veszed, limitált az idő, limitált az, amit csinálsz. Szóval én is, hogy annak idején, amikor licibe voltunk, amikor megismerkedtünk, tudod, én minden hétvégén rajzoltam. A vakációkban szinte minden nap rajzoltunk, ugye ott volt a barátom Zsolt, te ismered, gyerekkori barátom. Együtt nőttünk fel, és így nőttünk fel rajzolva, és ami nagyon jó volt ebben, az volt, hogy egy pozitív konkurencia volt köztünk.
És így fejlődtünk. Lehet, hogy nem is fejlődtem volna addig a szintig, amelyen voltam, amikor mondjuk eljöttem az egyetemre, hogyha nem lett volna Zsolt, és nem rajzolunk együtt, és ha csak egyedül vagyok az én kis világom. Ugye úgy történt utána az itteni barátommal, akiről meséltem, Dán, aki láttam, hogy milyen jól rajzol, meg minden, akkor már egy kicsit távult ugye a kilátási módom, szóval ezek mind fontos dolgok. Jó lenne, hogyha nem vagy egyedül, ha van valaki, aki még ezt csinálja, és hogy ketten vagy hárman, többen is együtt rajzoljanak, hogy együtt fejlődjenek, hogy legyen ez a barátságos konkurencia köztük, mert akkor akárhogy is fejlődsz, nem is veszed észre és fejlődsz ilyenkor. Nagyon sokat kell rajzoljanak, tanulmányozzanak mindent, amit körülöttük látnak. Mert ugye ahhoz, hogy képregényt rajzoljál, mindent meg kell tudjál jól formán rajzolni. Persze vannak dolgok, amelyeket mikor oda kerülsz, mondjuk, hogy van egy első projekted, akkor tanulod meg, mert addig nem volt, nem láttad, nem figyeltél rájuk fel, hogy megcsinálj. De ha már van gyakorlatod a rajzban, sok mindent megrajzoltál, akkor nem lesz egy probléma, akármit kérnek tőled, hogy megrajzolj. Ugyanakkor ugye, ami nekem nem volt, hát mondjuk mire már elkezdtem rajzolni, volt, de nem volt például a licibe vagy az egyetemen a Google, ahol tényleg annyi fotoreferenciát kaphatsz, amennyit csak éppen elképzelsz magadnak, sőt, annál sokkal többet. És nagyon sokat segít, és mindig mondom a diákjaimnak is az egyetemen, hogy használják ezt ki, hogy megvan ez a lehetőség. Semmi probléma nincs az, hogy egy kép után megrajzolsz egy figurát, egy portrét, egy nem tudom, egy bizonyos arc expressziót vagy valamit, mert ezek mind segítenek, érted? Úgyhogy azoknak, akik tényleg szeretik ezt, és tudom is én, gondolkodnak azon, hogy ezt szeretnék csinálni, ezt kell előre tudják, hogy nagyon sok munkával jár, és minél többet dolgozol azelőtt, amíg licibe vagy egyetemen, annál könnyebb lesz, amikor oda jutsz, hogy tényleg ezt csináld, mert már gyakorlatod lesz hozzá. Minél kevesebb a gyakorlat, annál nehezebb lesz, amikor oda jutsz, és tényleg meg kell a dolgokat csináld, határidő alatt, meg javításokkal, meg minden. Tudod? Szóval ezek minden lépések, amelyeket mind úgyis, ha akarod, ha nem meg kell tenni, ha már tényleg ezt akarod csinálni. Úgyhogy egy lehetőség az is, aki olyan, ha vannak közt a nézőik között mondjuk diákok, akik liceumban vannak és gondolkodnak erre, itt egy jó lehetőség van, hogy például, ha gondolkodnak egyetemre tovább, jöhetnek itt, ahol 2 évet velem dolgoznak, és bizonyos dolgok meg tudnak már tanulni. Például. Persze. És egy igazi profi képregényrajzolóval tanulni azért más, mint hát igen, próbálni tanulni innen-onnan. Hát ez az, mert ugye én nem voltak kivel ezt itt. Hát éppen mondtam a barátoknak is, neked is mondtam volt ezt, sőt a diákomnak is mindig elmondom az első évben, az első kurzusokon, amikor ugye megismerkedünk egy kicsit, hogy mit nem adtam volna, amikor abban a korban voltam, hogy legyen egy ilyen lehetőségem nekem, amely tényleg ugye tudod, nagy képregényrajongó is voltam, és imádtam mindig rajzolni ezeket, hogy találkozzak így valakivel, aki tényleg egy profi rajzoló, román, és aki az iparban dolgozik, az amerikai kiadókkal dolgozott. Hát ez nekem akkoriban ennél nem is kellett volna több. Úgyhogy jó, hogy vannak most ilyen lehetőségek. Igen, így van. És jó kihasználni őket, hogyha ténylegesen ezt szereted és ezt akarod továbbra is mondjuk csinálni. Na jól van, Viktor. Köszönöm szépen, hogy beszélgettél ma velem. Nincs szívesen. Örülök, hogy csinálod ezt a podcastet. Tényleg érdekes, főleg, hogy már annyi éve ismerlek, és ha tényleg van valaki, aki ezt meg tudja csinálni, akkor az csak is te lehetsz, mert megvan hozzá az információ, megvan benned a szeretet is, hogy a képregényipar iránt, ami tényleg fontos. Úgyhogy remélem, hogy sok-sok ilyen interjúd lesz még, és sok sikert kívánok neked is tovább ebben. Köszi szépen, és neked is sok-sok sikert kívánok. Kíváncsian várom a következő projektedet.
Én is kíváncsi vagy. Köszi szépen. Köszönöm én is, sziasztok. Sziasztok.